Mielőtt elkezdjük a videót, láttam, én nagy kedvelője vagyok egyébként a fókuszcsoport Ádáméknak, és láttam, hogy most már ők is bevezették a közösségi finanszírozást, és ők is mondták, hogy mikre kell tervezni, vagy számítani, illetve hova szeretnének eljutni és fejlődni. Ugye én nálam is elindult a stúdióprojekt, szeretnék egy olyan közlekedési műsort, ami egy tényleg, azt nem mondom, hát magas színvonalú, de ezt mondhatom, egy magas színvonalú, tehát mind hangban, mind képben, stb. Úgyhogy ha a csatornámat támogatnád, akkor lent a leírásban megtalálod a megfelelő lehetőségeket erre. Ezt némely videó előtt be fogom majd mondani, de nem fogjuk ezt túlzásba vinni, és természetesen ez teljes mértékben önkéntes dolog, senkinek nem kötelessége, csak jeleztem. Kezdjük a videót, üdvözlök mindenkit. A Záhonyi túra után most egy picit maradunk Pesten, és hát 2019-ben volt a MÁV-nak egyébként egy egészen jó kezdeményezése, az 50 megújuló megálló állomás programja, amit el is kezdtek, hát ebből egyébként egy szánalmasan kinéző zuglói megállóhely lett, ugye? Különböző összekukázott térkövek váltakoznak, bár a tetőt egyébként megcsinálták és valóban nem ázik be, meg lefestették azt a kis épületet, bár mindig szerintem baleset veszélyes ez az egész ott, ahogy az úgy kinéz, de erről majd egy zuglói videóban. És a Kőbánya alsó is ebben a programban kapott magának egy lehetőséget arra, hogy a tényleg nagyon leharcolt Kőbánya alsói megállóhely az megújulhasson. Hát 2023 van, és még mindig nincsen kész. Egyébként találtam cikkeket, 21-ben már panaszkodtak arra, hogy két év után még mindig egy lepra Kőbánya alsó. Ezeket a cikkeket, vagy ezekből majd leteszek a leírásba egy-kettőt. A kedvencem egyébként a MÁV-nak, az egy mostani, azt hiszem 21-es nem cikk, talán Facebook bejegyzés, de mindegy, azt is le fogom tenni majd a leírásban, amiben azt mondták, hogy nagyon jól halad Kőbánya alsó megállóhelynek a felújítása. Hát megnézzük, hogy 2023. februárjára ez mit is jelent. Nem sok jó. Azt nem lehet mondani, hogy itt nem történt semmi, mert szemmel láthatóan de, csak hát azért nevetséges az időintervallum, és mostanában nem nagyon látok munkálatokat, pedig hát elég sűrűn eljárok erre, hiszen nem messze lakom. Ugye a másik oldalról tudunk majd bemenni. Itt csak megmutatom nektek, hogy éppen mi a stájsz, de hát ennyi. Ennyi a stájsz. A területnek van őrzése. De hát most már szerintem az utasok már teljes mértékben megszokták, hogy itt nem fognak tudni bemenni. Egyébként még egyszer mondom, nem lesz ez egyébként olyan szörnyen rossz, ha egyszer kész lesz, mert azért tényleg történtek itt dolgok, de én nem tudom, hogy mi történhetett a munkafolyamat ilyen lassú intenzitásával, tehát hogy itt elfogyott a pénz, vagy én nem tudom, és azt is felfogom természetesen, hogy azért egy ilyen komplett épületet nehezebb felújítani, mint mondjuk egy Bicske alsót, ami ugye szintén benne volt a projektbe. Ott ugye csak egy peron meg esőbeállót tenni, tehát értem én ezt. Azért ettől függetlenül nem gondolom, hogy egy 19-ben elkezdett program részeként 23. február közepén így kellene kinéznie. Ugye innen tudunk jelenleg most bemenni Kő alsóhoz. Ami hát innen nézve viszont egy pusztulat még mindig. És hát bent is az, higgyétek el nekem, de hát megmutatom természetesen. Mindjárt megmutatom nektek, csak nem zavarom a kislányt, hagy vásároljon jegyet. Egyébként konkrétan bent, amit én eddig fel tudtam dolgozni, annyi történt, hogy került jegyautomata. No, be is jöttünk, közben pont megjött valamelyik személy, nem tudom, lehet a monori, nem, ja de. Szerintem az. Na mindegy, lényegtelen most nekünk. És hát ugye itt volt régen az a, meg hát gondolom majd lesz is, ha egyáltalán lesz jegyértékesítés, ugye a váróterem, ami hát most már jó ideje nem vehető igénybe, de hát mutatom nektek a leprát. Borzasztó. És hát itt igazából munkafolyamat ezen a részen, ahogy látom, nem történt. Annyi történt, hogy talán ez a kuka nem volt itt, ami ez az új standard kukája az állami vasútnak, illetve a jegyértékesítő automaták, amik meggondolom. Tehát több szempontból is ide kerültek, egyrészt ugye megszűnt a jegykiadás, másrészt pedig ugye az összes elővárosi vonalon, most már minden állomáson és megállóhelyen van, tehát a Mizsein is van most már jegyértékesítő automata.
és fent pedig a peron. Mindjárt felmegyünk természetesen. Hát brutál. Annyi történt, hogy ide is kikerültek a standard kukák, illetve a standard padok, valamint szerintem szerintem ennek a keretébe kerültek ide ezek az utastájékoztató kijelzők. Igen, most a mizsei nagy késések vannak, de ez nem a mizsei hibája, ugyanis Ócsa és Felső Pakony között feküdt valaki eszméletlenül, és ezért állt le egy kis időre a vasúti közlekedés ott. Ugye, mivel hétvége van, ezért természetesen úzsgyi. És hát ilyen a peron, egyébként olyan nagy probléma nincs vele, bár mondjuk nem az a standard SK55, amit elképzelnénk. Itt mellettünk pedig az S50-es Monori. De itt fent a órák, a padok, meg a kuka kivételével az égvilágon semmi, de semmi nem történt. Annyi, hogy ha jól emlékszem, és szerintem jól emlékszem, itt felettünk a tető szintén meg lett csinálva, szóval ez legalább meg lettek kamerák beszerelve. Így kő alsó sem ázik be. De hát azért jobb lenne, ha kulturáltabb lenne. És azért én ezt ilyen teljes felújításnak, amit azért behirdettek ezzel kapcsolatban, szóval azért annak én nem titulálnám. Főleg az a botrányos rész, ahol ugye fel kell jönni, meg hát régen botrányos volt a váró, illetve ott a jegykiadó környéke. Ugye ez egy kérdés, hogy ez milyen lesz, így külső szemmel, hogy egyszer végre át tudják adni, akkor talán jó lesz. Milyen jó egyébként, hogy erre is gondolom milliárdokat költöttünk, hogy szét plakátoljuk a várost a marhasággal, mert senkit nem érdekelt ez az egész kérdőív, úgyhogy ez nem a magyarok döntése, hanem a 1 millió nagyon ráérő nyugdíjasé. És hát ugye a peron jóval hosszabb, de ugye 1000 éve ez így van, hogy innen tovább föld volt, ilyen földes füves történet. És hát kivegy közben a Monori, itt pedig mellettünk szintén a pusztulat, ugye itt volt valamikor a Mázsatéri piac, amiről nekem szép emlékeim vannak, de egyébként az is egy pusztulat volt, de nagyon jó volt a lángos. És ott pedig a kínai negyed, és azon a területen pedig volt egy nagy cukrászda, még a 70-es években, képzeljétek el, ami frankon egy repülő volt. Azt hiszem, az is volt a neve, hogy repülő cukrászda. No, hát ennyi történt Kőbánya alsóval, természetesen két aranyászok, az befittyen, és hát sajnos a graffiti, amiről viszont nem a vasút tehet, hanem az itt utazók, vagy itt bandázók tehetnek. Ugye, a vízelvezetés az éppenséggel a peronon nem túlságosan megoldott, hepehupás, meg is áll benne a víz, hogyha azért oldalról esik, ugye, akkor hiába van felettünk ez a történet, azért ide is beesik. Ugye fejlettebb nyugati országokban nem azt szokták csinálni, mint nálunk, hogy így döntik meg a peront, hogy kifolyjon arra fele, a vágány fele, hanem ugye középre vezetik, és a csatornába vezetik el a vizet. De hát ilyen megoldást egyébként nálunk nem találkoztam, de nem kell messzire menni. Pámhágenbe átmentek, vagy magyar nevén Pomogy, ott például ilyen a peron. Egyébként ezek az úgynevezett propaganda felújítások. Tanultam marketinget, szóval elég sok ilyen, és imádtam is egyébként elég sok ilyen dologba a mai napig is. Hát nem csak, hogy benne vagyok, hanem hát végülis használom a saját YouTube csatornám kapcsán is, már nem a propaganda felújítást. Ugye volt ez a 50 megújuló állomás és megállóhely, aminek a keretében például beletartozott Kőbánya Kispest is. De most nem tudom, hogy mennyit jártok Kőbánya Kispesten, de valójában annyi történt, hogy oda is pár új pad, pár új kuka került. Meg emlékszem, nagyon aranyosak voltak, lefestették pirosra a korlátokat, hogy szép legyen. Igaz, hogy minden más rohadt, meg beázik a tető, de nagyon fontos volt, hogy a korlátot le kell festeni. Mégiscsak azért felújítás van, nem? Szóval, hogy ezek arra jók, hogy lehet velük villogni olyan formában, hogy 50 állomás és megálló hely, és valójában ez olyan kevés számára, mint úgy értem, hogy az emberek nagy része, akikhez eljut ez a propaganda, úgysem fogja megnézni, úgysem fogja látni. Jó, nyilván sokan igen, de akik nem látják, azoknak viszont ez egy nagyon-nagyon jó leső érzés, hogy fejlődik a ország vasútvonalainak állomásai, megállóhelyeinek az élete. És ez inkább egy marketing tevékenység, ez az egész felújítás, mint valódi felújítás. Bár mondom, kétségtelen az, hogy Kőbánya alsónál az épület, aztán kiemelkedik ilyen formában, mint egy zuglótól, hogy így mondjam, mert ott azért valóban kell tenni,
meg tesznek is, vagy hát tettek is, vagy hát valamilyen formában már történt valami, de azért az időintervallum az nevetséges, és láthatjátok, hogy a peron, illetve a jegyértékesítő automaták környékén nem igazán történt semmi. Hát én megköszönöm nektek a megtisztelő figyelmet, legyetek jók, találkozunk legközelebb is, sziasztok!